A Szövegtörzsnek persze van egy mobil stúdiója is, nem csak a laborban, a Fix stúdiónk, amivel bárhova ki tudunk települni, és most is ezt látjátok. Kijöttünk a civil ünnepre. Mácsár Beátával, a mobilitási hét egyik főszervezőjével beszélgetünk. Ti egyébként magának a civil ünnepnek is az egyik szervezői vagytok. Mi ez a mobilitási hét? Az Európai Unió a 2000-es évek elején úgy döntött, hogy a Föld napjához hasonlóan csinál egy ilyet az élhető városok jegyében, hogy mobilitási hét, illetve autómentes nap. Az Európában mindenhol egy kötött időpont, tehát szeptember 16 és 22 között van. És az az érdekessége ennek a egy hétnek, hogy igazából az önkormányzatok azok, amelyeknek regisztrálniuk kell egyenesen Brüsszelbe egy karta segítségével, tehát a polgármester írja alá ezt a kartát, amiben vállal vagy azt, hogy egy autómentes napot szervez, ami ugye szeptember 22, vagy egy egész mobilitási hetet, tehát szeptember 16 és 22 között minden nap van valamilyen rendezvény. A mi polgármesterünk most volt olyan merész, hogy egy egész mobilitási hetet bevállalt, és ezért, mivel egy egész hétről van szó, felkérték a civileket, hogy támogassuk a programot, és valósítsuk meg közösen az önkormányzattal és más közintézménnyel együtt ezt a rendezvényt. Akkor ez milyen programokat jelent? Hát évek óta egyben sik már az Eger ünnepe a mobilitás hét valamelyik napján, hiszen az egy hét alatt ugye bele tud esni. És most is hoztunk olyan programokat, például jelen pillanatban zajlik a városismereti séta. Ez egy olyan kérdője vagy egy lapocska segítségével végigmegy a városban. Érdekes kérdések vannak, nem elsősorban tudományalapú, tudásalapú, hanem inkább ismeret, hogy az első kérdés az, hogy például, hogy Egerben nagyon sok tradicionális cukrász fagylalt készítő van. Itt állsz a Kossuth 12 előtt, vele szemben van egy ilyen fagylaltos. Melyik az? Sárvári. Soroljál még föl további 3-4 másik fagylalt készítő cukrászmester. És akkor elindul ennek a lapocskának a segítségével, és egy óra alatt végigjárja a várost, és akkor utána itt kap értékes ajándékot. De ugyanígy része a mai napnak, a kerékpáros túra, hát arra nem sokan jelentkeztek, de remélem, hogy fognak azért menni egy párral. Illetve hát a Bródy Sándor könyvtárnak itt van a könyvtárbusza, és ott meg kresszvetélkedőt tettünk be oda, kresszvetélkedőt, ott meg cerbonát lehet nyerni a gyerekeknek, akik ügyesen válaszolnak a kressz kérdéseire. Hány embert mozgat meg így a mobilitási hét a terveitek szerint? Hát látod, nagyon sokan vannak itt az Eger ünnepén, tehát valamilyen szinten, meg a megnyitónak is része volt az Eger ünnep, vagy a mobilitási hét megnyitó. Ez több ezer. Szeretik ezeket a programokat, például lesz egy olyan programelem a hét folyamán, hogy a Lajosvárosban az új kressz, a kerékpáros, tehát bringa pályán, a Hadnagyúti lakótelepen pedig a Titelpár utcában a kressz pályán lesznek majd gyerekek, méghozzá 300-400 óvodás és közel 200 általános iskolás, hiszen mind a két helyen van óvoda is, középiskola is, meg általános iskola is, akik örömmel vették a megkeresésünket, hogy van egy ilyen programunk, és bizony 9 órától 2 óráig kint lesznek a gyerekek. Tehát akkor a mobilitási héten, ellentétben mondjuk itt a civil ünneppel, ahol a körülnézünk, azért főleg az idősebb korosztály képviselteti magát, akkor ott arra számítotok, hogy azért a fiatalabbakat is megsütjük. Igen, mindenféleképpen már csak azért is fontos, hiszen a mobilitási hétnek a legfontosabb célja az, hogy már kicsi korban, gyerekkorban és ráadásul a életkori sajátosságoknak megfelelően olyan eszközökkel tudjuk megmutatni a gyerekeknek azt, hogy hogy kellene környezet tudatosan élni, hogy egy családon belül ne legyen 3 személygép kocsi, és a 50 méterre a gyerek az általános iskolába kocsival megy, hanem ott tegye le az autót, és ha lehet tömegközlekedjen, menjen görkorcsolyával, menjen kerékpárral, rollerrel. Ugyan itt van Eger, ahol most 200 elektromos rollert vásárolt az önkormányzat, és akkor lehet azzal is közlekedni. Tehát mi elsősorban a gyerekeket, fiatalokat célozzuk meg az egy hét alatt, igen.